Egész napos programsorozatot szervezett a kaposszegcsői német nemzetiségi és a helyi önkormányzat a svábok kitelepítésének 75. évfordulójára. A programsorozat első részeként a Magyarországi Német Színház jelenetekben rendezett audio sétáját tekinthették meg a résztvevők. A Magyarországi Német Színháztól érkeztünk, és az előadás címe Nehéz csomag. Ez az előadás a magyarországi németek kitelepítéséről szól, annak állít emléket, egy család példáján, akiket Budaörsről telepítettek ki. Tanúk és történelmi források kutatása előzte meg ezt az előadást, tehát minden, ami benne van, tulajdonképpen megtörtént eseményekre alapul, de mi összefűztünk minden szálat egy család történetébe. Tehát így a család maga, akiről szó van, ez egy fiktív család. A Német Színház előadását követően az esemény második részeként az evangélikus templomban, majd a kitelepítési emlékműnél koszorúzással folytatódott a megemlékezés. A Német Nemzetiségi Önkormányzatunknak a rendezvénye mindig színvonalas és megható műsorokat rendeznek. Ez különös alkalom, hiszen a 75 éves kitelepítési évforduló van. A svábságot ez ugye nagyon megviselte, itt Kaposszegcsőn is. Nyilván egy háborús bűnösnek olyan embereket kikiáltani, akik semmit nem tehettek, és ugye ez is a mottoja ennek az egésznek, hogy mi svábok jó magyarok voltunk. Tehát, hogy önnekik ezt átélni iszonyat lehetett, és ezért is örültünk, hogy a Német Színháznak egy olyan előadását tudta idehozni most a Német Nemzetiségi Önkormányzat, ami a Nehéz csomagról szól, tehát igazából egy kicsit interaktívan a jelenlévők átélhetik, hogy milyen is lehetett ez a kitelepítés. A megemlékezés fontosságáról a programsorozat egyik főszervezője, Fejfer Jánosné, a Kaposszegcsői Német Nemzetiségi Önkormányzat elnöke mesélt. Úgy gondolom, hogy ezt az utókornak tudni kell, mert nagyon sokáig hallgattak a történelem könyvek erről, ez a téma tabu volt. A Poznáni Egyezményben elhangzott ugyan, hogy a kitelepítést a leghumánusabb körülmények között kell végrehajtani. De kérdezem én, hogyan lehet humánus körülmények között végrehajtani? A programsorozat utolsó állomásaként megnyitották a Svábok mindennapjai című kiállítást is a Közösségi Házban. Nyitjuk meg ezt a kiállítást, ami a svábok, németek mindennapi életéről szóló tárgyakat gyűjtöttünk össze, régi képeket, törölközőket, tálakat, tányérokat, áttakarókat és kézimunkákat, falvédőket és törölközőket, kasmírkendőt, fejkendőket, mennyasszonyi kötényt és különböző tárgyakat még. A hajdani tárgyakat és képeket bemutató kiállítás május 16-ától május 19-ig várja az érdeklődőket a Kaposszegcsői Közösségi Házban.